öröm látni, hogy a magyar piacon is a multicégek afelé mozdulnak a stratégiai beszerzésben, hogy a beszállítókkal szorosabb kapcsolatot építsenek ki, és figyelembe veszik az ő alkupozíciójukat is, és ahogy az egyre erősödik, jobban megismerik egymást, és felfedezhetik azokat a hozzáadott értékeket, amiket esetleg egy kevésbé hatékony fórumon nem tudnának kideríteni. A humán terület, vagy a cégvezetés, cég átszervezés egyik szakértőjeként miért mennél el erre a rendezvényre? Mit vársz ettől? A menedzsment tanácsadás egy olyan terület, ahol szinte minden fél évben új technológiák, új módszerek jelennek meg, és a multinacionális cégek előszeretettel alkalmazzák és nyitottak ezekre az új módszerekre. Számukra mindenképpen kulcsfontosságú, hogy minél több nagy vállalat, multinacionális cég ismerje meg a mi szolgáltatásainkat, és úgy gondolom, hogy egy ilyen konferencia hatékony abból a szempontból, hogy személyes kapcsolatokat lehet kialakítani, és ezekről az eszközökről úgy lehet ilyenkor beszélni, hogy tényleg konkrétan az adott szituációra tudjak már reagálni. Ahelyett, hogy direkt marketinget, üres e-maileket küldözgetnék, illetve hideghívásokat kezdeményezni. Nem szorosan a konferenciához kapcsolódik, hanem inkább a szakmai tapasztalatodhoz, hogy a mondjuk erős, közepes vállalatok, vagy erősebb családi cégek esetében az a fajta külső szemléletmód, amit a te céged is képvisel, az mennyire lehet hatékony, ők mennyire nyitottak arra, hogy ezeket az új módszereket befogadják és kipróbálják, ugye azért, hogy hatékonyabbak lehetnek. Akármennyire régi egy cég, akármennyire idős, mégis felnövekszik egy új generáció, ami egyre érzékenyebb a változásra, a gyors változásra. Előszeretettel alkalmazzák ők a külső tanácsadókat. Azért van nagy érték a külső szakértőnek, mert ezeknek nincs politikai tőkéje magában a cégben. Tehát ők nem félnek kimondani azokat a meglátásokat, amiket véleményük szerint a vezetőknek tudniuk kell, illetve nem félnek feltenni azokat a kérdéseket, amelyekkel a cégvezetők ugye nem szeretnek szembesülni. És elképzelhető, hogy ezt a tapasztalatot ti ezen a konferencián is egyébként visszatérve az alapkoncepcióhoz, tehát ezt a szakmai tudást tudjátok képviselni, és tudtok új ügyfeleket is akár szerezni. Mindenképpen mi családi vállalkozásokra és társtulajdonosok vállalkozásaira specializálódunk, és ezeknek nyújtunk üzleti és jogi tanácsadást mediációs módszerrel. Abszolút hatékony és nagyon jó fórum egy ilyen konferencia arra, hogy tényleg személyes kapcsolatokat vezetői szinten lehessen, döntéshozói szinten kialakítani.